Móra Ferenc, Bölcs Palkó. Bölcs Palkó, kis deák gyerek itt a szomszédban. Az igazi neve Piros Palkó. Bölcs Palkónak csak én neveztem el. Azért, mert értelmes, nyílt eszű fiúcska, öröm vele beszélgetni. Ha nem azért a minap, nem nagy örömöm telt benne. Csúnya mulatságot eszelt ki. Hólyagot kötött az öreg macskájuk fejére, dióhéjcipőt húzott a négy lábára, és így kiöltöztetve fölhajította az oltetőre. A szegény állat kétségbe esetten futkározott előre s hátra, s olyan keservesen miákolt, hogy majd belehasadt az emberfüle. Palkó azonban csak úgy döcögött a kacagástól. Mit csinálsz, kis szomszéd? Léptem oda hozzá. Álarcos bált játszom a macskával. Nagyon nem szeretem játék az ilyen, Palkó. Nem álarcos bál ez, hanem állatkínzás. Ó, dehogy, legyintett a gyerek, hiszen a címos macska nem madár. Elnye, de se füle se farka beszéd az ilyen, Palkó. Csóváltam meg a fejemet. Hát aztán miért kéne a szegény címosnak madárnak lenni? Azért, mert akkor nem bántanám. Azt tanultam az iskolába, hogy a madárkákat nem szabad bántani. Gyönyörködtetik is az embert, hasznára is vannak. Ott is elpusztítják a hernyót, ahová a gazda oda sem férhet. Na jól van, Palkó, ezt szépen megtanultad. No, ugye? Villant fel a Palkó szeme. Csak hogy círmos, nem tud ám énekelni, sem egeret nem tud már fogni, mert mind kihullott a foga. Nem lehet neki semmi hasznát venni. Erre én nem szóltam semmit, csak befordultam a kamrába, és kihoztam egy zabosta disznyet. No gyere ide, szomszéd! Mi lesz ebből, bácsi? Mereztette Palkó a szemét nagy ijedten. Hát azt kérdezem, tudsz-e olyan szépen énekelni, mint a kanári madár? Nem én, hüledezett Palkó. Se baj. Hát haszna, van-e belőled valakinek? Tudsz-e segíteni apádnak kenyeret keresni? Nem én. No gyere, akkor hadd húzzam a fejedre ezt az abostarésznyet, aztán indulj a háztetőre. Láttam, hogy Bölcs Palkó nagyon meg volt ijedve. Bácsi, kérem, hiszen nem bántok én senkit. No látod, fiam, mosolyogtam el magam, círmos sem bánt senkit. Okos ember jól bánik azzal az állattal, amelyiknek hasznát veszi, és kíméletesen bánik azzal, amelyik kárt nem tesz. Palkó bizonyosan megértette, amit mondtam. Abból látom, hogy azóta mindig teljes a círmos bajusza.